Na mehet? Sziasztok, Nudlik! Ez itt a második rész, a folytatás. Mehet? Sziasztok, Nudlik! Ez a második része a repónak, mert megdöglöttünk az előbb. Császtok, Nudlik! Ebben a mai videóban a repó rejtélyeiről fogunk most, hát arra fogunk fényderíteni. Mehetünk? Na, mehetünk. Merre menjünk? Arra? Hopp, ott van valami. Hol? Ezzel vágtuk fejbe a kacsát. Vágd neki ezt a rézcsövet. Megeszi a rézcsövet! Tényleg. Régi szép emlékek. De ha fel tudnám... Nem lehet meg kitörni. Pedig olyan jól sikerült. Nem tudom felvenni. Széttörtem. Ez 2500. Ez is 2500. Most már csak 2300. De megijesztettél, hogy pusztulat vigyen körbe a játszótéren. Baba! Jön! Tudom. Eltolja a kocsit. Valamit csinálj már! Lacika? Elment. Hallod, én majdnem meghaltam. Mutasd, mennyi HP-d van. 80. Vannak a törpétnak. Basszuk szintén. Kocsi még ott van? Aha. Itt van. Gyere gyorsan, mert a csajja nem sokára visszajön. Zárd be. Így. Baszd bele az egészet. De akkor kocsi meg fog halni. Ajaj, ez félbevágja a kocsit. A kocsi. Hát ez itt nem lényeg. Ja, tényleg. Gyere, mert el kell bújni, mert jönnek a köcsögök. Anyát, hogy világított a szemed. Ez is? It was at this moment that he knew. He fucked up. Jön a baba. Túl jó. Oké. A serpenyő eladó szerinted most. De én meg akarom ezt venni. Ez csak 9k. Shotgun. Mi a fos? Mik ezek a cuccok most? Baseballütő. Baseballütőkkel, meg ilyenekkel? 30 000. Hülye vagy? Én ezt a kalapácsot elviszem. Kerül, amibe kerül. Nekem ez kell. Jó.
Még van 4000-ünk. Okosan. Szakó. De hát ez csak 25-öt vissza, te hülye vagy? Elég az. Hát figyelj, van kalapácsom. Na zsa. Azsa. 1K. Ó! De nem, ha leizéd a életét. Hát aztán meg nem izélédik az élete. De azért felfújható, mert törik szét. Hát azt a sima is törni. Szóval most minket nem fog semmi megállítani. Mert van egy felfújható. Ezt elmondom, hogy nyomorult. Ja. Ugye nem sebződött. Jó, nem. Nagyon Na mehetünk. De ügyes vagy, bosszant jöszel. Itt lesz a kocsa. Ez már rosszul kezdődik. Kocsa ide Én lehet. szétkalapálom az agyát, ha felénk jön. Beverem, mint egy szeget. Azt mondjuk megnézem. Ott van fent a trófeánk. Hol? Itt van, hogy hozom. Ja? Hol van a kalapácsom, haló? Itt van. Már a szíve leállt a kalapácskébe. Ó! Ezzel ilyenek... Ne, sebződött a kalapácsom. De hozod a kocsit, mert nincs elég kezem. Elraktam a zsebembe, menj már! Na, mehetünk. Jön valaki, így csak előkapom, azt... Véka. Hozzad a kocsit! Mert nem tudom elvinni egyedül. Mert én most fogom a kalapácsot, mert fosok. Akkor... gyere ide. Gyere ide, mert megütlek. De miért üt magát az a rohadt kalapács? Kocsit hozzad, öcskös. Jaj. Én megyek előre, de hozzad már a kocsit, haló? Hallok ki a hangot. Ketten nem férünk be. Ide. Ide. Kalapácsos túl. Nem kell a kalapács. Szétvesz mi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Mi a fasz? Megöltem magam, hogy újra kezdhessük. De a második szinten egyszerűen lehet. Akkor csináljunk egy olyan challenge-ot, hogy ne baszokodjunk egyedül, hogy ugye ha valamelyikünk meghal, akkor egyből újra kell kezdeni, és nálam van a shotgun. Hát ez kifogyott. A serpenyő! A serpenyő! Ide gyere, te szemét! Nem mész ide? Ez mi? Már megint kiütsz a picsába. Hallod, most egy új beköszönős kéne, nem? Sziasztok, Nudlik, csapó 3. Most nem szedsz fel.